Sziasztok! Ez itt a Forzi Channel, és elég rég volt már videóm. Az összes videómat letöröltem a csatornámról, ugyanis újra szeretném kezdeni, és sokkal, de sokkal jobb minőséget, és hát sokkal minőségibbet szeretnék csinálni. És én most igazából otthonról elköltöztem, és itt lakok a Szentendrei szigeten, Pócsmegyerben, Surányban, és mivel én folyamat fel alá járkálok Erdőkertes és Surány között, döntöttem, hogy én most abba hagyom egy időre a videózást, mégpedig addig, ameddig Itike át nem lesz hozva ide egy másik lovardába, ami egy olyan 1 hónap múlva esedékes kb. Az összes pillanatot fel fogom venni, mikor a kompon áthozzuk, mikor oda visszük, mikor berendezzük a nyergest, mindent meg fel fogok nektek venni, és akkor találkozunk újra. Igen, úgyhogy remélem velem lesztek, és várjátok az új videóimat, ugyanis tényleg sokkal jobb minőséget szeretnék, és sokkal több lovazást, lovaglást, edzést, ugratást, díjugratást, ugyanis ahol most hozom az IT-t, ez egy nagyon-nagyon jó lovarda, History lovarda a neve, és luxus, tehát hogy minden van, ami kell nekünk, tehát, és még több is, ugyanis, hogy mondjam, tehát, hogy ez az előrebb lépés nekünk, ez hatalmas nagy, pontosabban nekem ez hatalmas nagy kihívás lesz, és végre elkezdhetem az álmomat, végre elkezdhetek komolyabban edzeni, végre tudok majd lovas versenyekre járni, és végre lesz egy nagyon jó edzőm, aki ebbe engem előre tud vinni, és Itikét is. Remélem akkor találkozunk 1 hónap múlva, és nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztek, és maradjatok velem. Addig is Instán is elértek, kövessetek minket, Forzi Channel Insta oldalon. Rengeteg kép lesz IT-ről, szintén videó addig is, de most akkor YouTube-ra 1 hónapig nem fogok feltenni videót, vagy 1,5 hónapig, mondjuk úgy, az a végső stádium. Köszönöm szépen, hogy megnéztetek, és várom, hogy újra találkozzunk, és jövünk az egyre izgalmasabb, érdekesebb videókkal, úgyhogy sziasztok!